Radikálisan szeretnénk eltávolodni a hagyományos párkapcsolati keretektől, hiedelemrendszerektől, gyerekkorból hozott rossz önkorlátozó programoktól, és talán még a sérülékenység, ez nagyon fontos lesz. Ma már tudom, hogy ez egyébként egy nagyon fontos része annak a munkának, amit mi végzünk, hogy kapcsolódom ezekhez a nagyon-nagyon nehéz, nagyon mélyen ülő érzésekhez, és egészen a méhemből szedem ki őket, és hagyom, hogy fájjon. Tehát nem hárítom. Mert nem az a baj, hogyha szorongunk, nem az a baj, ha félünk, az a baj, hogyha nem tudjunk ezzel mit kezdeni. Szeretettel köszönt mindenkit a Vadházasság, a Radikális Kapcsolati Podcast. A műsor Zoráti Adrián női kiteljesedés mentor, coach, lelkisegítő, valamint Lacfi András, coach, férfi munkafacilitátor, tapasztalati segítő szerelem gyereke. Jöhet, aki elég erős ahhoz, hogy gyengéd legyen. A gonoszoknak nincs kegyelem, a szeretetnek nincs határa. Minden, ami velünk történik, a mi felelősségünk. Figyelmeztetés! A vadházasságban olyasmit is hallhatsz, ami miatt erős érzések, indulatok jelenhetnek meg benned. Arra bíztatunk, hogy a tudatos élet felé tett fontos lépésként figyeld meg, hogyan hat rád az adott téma, milyen érzeteket kelt benned. A műsor célja az ismeretterjesztés és a szórakoztatás. Nem helyettesíti a terápiát vagy az egyéb segítővel végzett önismereti gyógyító munkát. Sziasztok! Ez itt a Vadházasság podcast, a radikális kapcsolatokért. Én Zoráti Adrián vagyok, és a párom és műsorvezető társam Lacfi András. Sziasztok! Hello! Ez pedig a mi szerelem gyerekünk, és nagy örömmel kezdünk bele az első adásba, és nagyon reméljük, hogy minél többen velünk fogtok tartani. Egy pár szóban összefoglalnánk, hogy mit is jelent az, hogy vadházasság, és mi is ez a radikális kapcsolatokért, vagy a radikális kapcsolati podcast, amit egyébként András talált ki, ez az ő szüleménye, úgyhogy mesélsz egy pár szóban arról, hogy miért jött ez létre, és aztán elmondjuk, hogy egyébként mi kik vagyunk, és miért ülünk itt. Hogyne. Hello, Adri. Szia. Izgalmas nagyon, hogy végre belevágtunk ebbe. Ugye ezt elmondjuk nektek, hogy az egész műsor ötlete az onnan ered, hogy mi otthon a kanapénkon fekve szoktuk megváltani a világot, és ezek olyan mély és sok saját tapasztalat alapuló, elsősorban kapcsolati dinamikákra és elakadásokra és tapasztalatokra épülő beszélgetések, amire azt gondoltuk, hogy ezt basszus meg kéne osztani másokkal is, veletek is. Szóval, hogy mindenképpen hasznos és edukatív, és talán még szórakoztató és vicces is lehet az, hogy ami a saját botladozásaink és keresésünk és sok kihívásunk az hogy mutathat utat másoknak, és ez mind a kettőnknek egy nagy határátlépés, hogy vállaljuk ezt megmutatni, de hogy valahogy mind a kettőnket hívott ez, hogy ezzel kiállni, és felvállalni ezt a segítői, iránymutatói szerepet. Igen, nekem nagyon fontos, az én szavam ugye az edukáció, nekem ez nagyon-nagyon fontos, és hogy miért is mind a ketten segítő hivatású emberek vagyunk. Én női kiteljesedés mentorként tevékenykedem többek között, és egy, most már nem is tudom, 4. éve vagyok ezen a pályán. Az élet úgy hozta, hogy igazából nem volt más választásom, mint erre a területre tévedni, úgymond. És hát egy nagyon, mindkettőnk mögött nagyon kemény út áll, ami ide vezetett minket, és mind a ketten nagyon tudatosan jutottunk el erre, vagyis hát ide, ahol most ülünk, és egymáshoz is, és nagyon megdolgoztuk
magunkat is, ahogy megdolgozott minket az élet, azt átforgattuk magunkba, és annak eredményeképp ülünk most itt, többek között, és ez az, amit úgy gondolom, hogy talán mind a kettőnknek, ezt mondhatom talán mind a kettőnk nevében, hogy mind a kettőnknek fontos, hogy adjunk eszenciát abból, hogy milyen is tudatosan jelen lenni egy párkapcsolatban, tudatosan építeni, milyen egy érett, felnőtt párkapcsolat. Ezzel mi is dolgozunk a mai napig, de hogy sokkal izgalmasabb és sokkal boldogabb és kiteljesedettebb, azt gondolom, így élni, mint volt ezelőtt. Mit gondolsz? Nagyrészt egyetértek, hogy mennyire tudatos az az út, ami ide vezetett, az igenis, meg nem is. Tehát ha tőlem valaki 10 évvel ezelőtt megkérdezte volna, hogy én segítőként képzelem el az életemet, hát biztos, hogy kiröhögtem volna. Ilyen segítőként szó nem is értettem volna, hogy kerülök én egy ilyen hivatás közelébe, és ez is egy nagyon érdekes történet, majd talán később bele is tudunk jobban menni, hogy milyen események pofoztak, vagy rugdaltak ebbe az irányba, vagy milyen krízisek, elakadások, és azt gondolom, hogy ez is része ennek a tudatos életnek, hogy felvállaljuk azt, hogy bemegyünk a sűrű erdőbe, hogy beleúrunk a semmibe, és most is a belső kritikusom sikoltozik, hogy mit keresek ki vagyok én, hogy podcastot vezessek, vagy hogy másoknak utat mutassak, vagy hogy random belenézzek a kamerába, tehát hogy ez igazából talán abból nekünk is egy nagy szintlépés, hogy egy közös terv, az így valósul meg, hogy dobbantunk egyet, és aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz, amit tudtunk, megtettünk annak érdekében, hogy ez elinduljon, és aztán majd jön, aminek jönnie kell. És hát egyébként az sem titok, hogy már maga az, hogy nekünk van egy ilyen közös projektünk, ez is mind a kettőnk részéről egy óriási határátlépés, mert mind a ketten megfogadtuk, hogy nem lesz olyan, hogy együtt dolgozunk a párunkkal. Így van. Múltbéli tapasztalatok alapján. Aztán hát tessék, mégis itt vagyunk, és talán ez az, ami számomra a legfontosabb, hogy is mondjam, ezt tükör talán, vagy eszenciája annak a kapcsolatnak, ami köztünk is van, meg annak az útnak, amit most magamról beszélve bejártam én, hogy én az elmúlt években azt tapasztaltam meg, hogy, és ez az egyik kedvenc példám, hogy milyen az, amikor egy virágot egy betonból táptalajba ültetünk. És ez a kapcsolat, a mi kapcsolatunk nekem ilyen, egy táptalaj, amiben már nem kell utat törnöm és keresnem, hogy tudok végre virágozni, hanem itt van a táptalajom, és virágzom benne, ami szintén nem egyszerű feladat egyébként. Annyi év küzdelem után most csak úgy hagyni azt, hogy bontakozzon minden és virágozzak, de hogy pont az, amit ad ez az egész, és ebből szeretnénk én legalábbis csepegtetni nektek is, kedves nézőink és hallgatóink, és remélem, hogy jó sokan leszünk egy idő után, egy jó kis közösséget tudunk építeni, de hogy abból szeretnék én nektek mutatni magunkon keresztül valamit, hogy milyen az, amikor tényleg a bennetek rejlő értékeket, vagy a bennem rejlő értékeket egy táptalajban tudom kibontakoztatni, hogy mennyire más minőségű életet lehet így élni. És talán még azt tenném hozzá így az elején, hogy most totál belezavarodtam a gondolatomba, ami a fejemben volt, előrébb járt az agyam, mint ahogy a szám dolgozott, úgyhogy most akkor így átad, és segíts ki, kérlek. Oké.
alapvetően mondanék azért egy-két szót, még azt sem mondtam, hogy mivel foglalkozom, tehát, hogy Lacfri András vagyok, és alapvetően coachként dolgozom, coachként is dolgozom, és tapasztalati segítőként is dolgozom. Én magam felépülő függő vagyok, majd erről is beszéltünk később, tehát, hogy ennek a felépülési útnak az egyik gyümölcse az, hogy én magam is segítek másokat a saját tapasztalataimmal a függés, vagy a mögötte rejlő elakadások, fájdalmaknak a megdolgozásában, és ezen kívül férfi kör facilitátorként is dolgozom. Ezt is egy nagy krízis hozta el az életembe, hogy egyáltalán a férfi munka közelébe keveredtem, és hogy aztán ezt itthon is egyébként más nagyon szimpatikus kezdeményezések mellett mi is a társaimmal elkezdtük csinálni, tehát egyáltalán, hogy rá tudtam nézni, hogy kerülök én olyan kapcsolatokba, ahol nem férfiként vagyok jelen, vagy kasztrált férfiként, vagy nem a közepében lévő férfiként, hanem akár gyerekként. És ez is egy olyan út volt, ahova a saját problémáim, vagy kríziseim, traumáim lögdöstek, mert hangsúlyozom, hogy ez soha fel nem berült bennem, hogy én ilyesmivel foglalkoznék, és lám mégis itt vagyunk, és itt ülünk, és érzem, és tudom, hogy ez az, ami kell, és az nekem is óriási büszkeség, és nagyon felemelő érzés, hogy mi ezt egy párként tudjuk csinálni. És egy párként tesszük ide azt, ami van, és aztán ugye az első adás, de hogy belemelegszünk, és tényleg tudjuk magunkat adni, akkor az is lehet tök jó inspiráció a nézőinknek, hogy ezt így is lehet. És hogy ott lehetünk, és sérülékenyek lehetünk, és érzékenyek, és akár még az adásban felmerülő konfliktusokat is hogy kezeljük, és ez fontos tudni, hogy ez nem azt jelenti, hogy mi ezt tökéletesen csináljuk. Sőt, hát éppen tegnap volt egy kacifántos veszekedésünk valami elképesztő hülyeségen. Tehát, hogy semmiképp nem szeretném, ha bárki azt gondolná rólunk, hogy mi a kezünkben a bölcsek köve, és tökéletesen csináljuk, de hogy nagyon másképp csináljuk, mint akár 1-2-3 éve csináltuk, az biztos, és ez is majd talán kiderül a beszélgetéseinkből, hogy például nem az a probléma, hogyha van konfliktus, hanem azt hogy rendezzünk, mennyi idő alatt, milyen szinten zsúrodik össze a reparációnak az időszaka, tehát nem az van, hogy napokig duzzog valaki, hanem mondjuk negyed óra, fél óra múlva valaki ki tudja fejezni a közeledésre való igényét, hajlandóságát, és aztán a másik erre nyitott, és aztán majd először elmondom az egyik kedvenc kulcsszavunkat, a felelősségvállalást, tehát aki felelősséget vállal azért, amiért kell, akár egy adott konfliktusban, és a másik nagyon fontos, hogy nyitott erre, képes ő is önreflexiót gyakorolni, felelősséget vállalni, és aztán ezt együtt szeretetben lehet rendezni. Most egy kicsit én is elkalandoztam, de hogy azért ez fontos, hogy ebben a krédóban, amit megfogalmazunk, hogy ezt miért csináljuk, hogy ez ezért is van. És persze az, hogy megosztunk egy csomó tudást. És azt gondolom, azt még elmondhatom, hogy a műsornak a radikalizmusa az nem valamilyen rossz értelembe vett szélsőség. A radikalizmust, ahogy ezt meg is beszéltük, sokkal inkább, hogy radikálisan szeretnénk eltávolodni a hagyományos párkapcsolati keretektől, hiedelemrendszerektől, gyerekkorból hozott rossz önkorlátozó programoktól, és talán még valóban a sérülékenység, ez nagyon fontos lesz az, hogy kitesszük, ami van, és erre bíztatunk másokat is, hogy oda eljutnak a saját útjukon, hogy ezek nélkül, a minőségek nélkül nem lehet kapcsolatot építeni, nem csak párkapcsolatot, semmilyen kapcsolatot nem lehet egyébként építeni, se családit, se munkahelyit, se romantikus kapcsolatot, és ha ebből átjön valami, akkor én már nagyon boldog leszek egyébként. És hát sokat fogunk beszélni az érzésekről is, mert hogy például
többek között ezt a hitrendszert is szeretnénk eloszlatni, hogy például, hogy a férfiak nem beszélnek az érzéseikről, hogy egyébként ez milyen egy blokk, mekkora blokk, nem csak hogy egy párkapcsolatban, de hogy egy ember életében, hogyha nem tud az érzéseihez kapcsolódni, és ezzel nincs is tisztában, hogy erre nem képes, vagy ezzel nem is foglalkozik. És amit még nagyon fontos megemlíteni, amit te már megemlítettél, hogy ugye tapasztalati segítőként dolgozol, én is tapasztalati segítőként működöm, ez azt jelenti, hogy olyan témákkal foglalkozunk, olyan témákban segítünk, amikben saját tapasztalatunk van. Tehát végigjártunk egy utat, kiszedtük magunkat nagyon sok mindenből, és mindazt a tudást, amit ott szereztünk, és tapasztalatot, azt adjuk át másoknak, abban segítünk másoknak, hogy hogyan tudnak ők is akár kijönni egy bántalmazó kapcsolatból, hogyan tudnak megtanulni határokat húzni. Azt hiszem, beszélhetek mind a kettőnk nevében, hogyha azt mondom, hogy egyikünknek sem voltak határai, nem is kapcsolódtunk úgy az érzéseinkhez sem, sőt azt se tudtam, hogy létezik ilyen fogalom egyáltalán, hogy mit jelent, hogy kapcsolódni az érzéseimhez. Úgyhogy ez egy nagyon izgalmas projekt lesz, én nagyon, nagyon várom, hogy hova fog ez kifutni, és nagyon igyekszünk nagyon sok témát körbejárni. Lesz szó a narcisztikus kapcsolatokról, lesz szó mozaik családokról, mert hogy mi magunk is egy mozaik család vagyunk. Nekem egy 7 éves kisfiam van, Andrásnak van egy fia, egy lánya, egy 13 és egy 10-11, most már 11 éves fia, úgyhogy ezzel kapcsolatban is bőven van még nekünk is mit tanulni, csiszolódni, és hogy talán ez az egyik számomra az egyik legfontosabb, és amit a legjobban élvezek ebben a kapcsolatban, megélni azt, hogy hogyan támogatjuk egymást, és hogyan csiszolódunk össze, és visszautalva itt arra, amit mondtál az előbb, hogy a tegnapi napunk például, amikor volt egy vitánk, veszekedésünk, igen, nem vita volt, az veszekedés volt, és hogy vannak ilyenek, amikor, tehát hogy azért, mert valaki dolgozik magán, és elindul ezen az önismereti úton, az nem jelenti azt, hogy akkor egyszer csak így megvilágosodott, és minden jó, és minden pozitív, good vibes only, ugye? Mint az egyik kedvenc mantránk, de viccesen, mert hogy azért ismerjük a toxikus pozitivitást, tehát, hogy nagyon fontos, hogy mi a valóságot szeretnénk megmutatni, hogy igenis vannak lenyomatok. Még akkor is, ha az ember régóta dolgozik magán. Micsoda? Én régóta dolgozom magamon, de megvannak azok a lenyomataim, a mintáimból adódóan. Igyekszünk majd totál érthetően fogalmazni egyébként, hogy mindenki számára érthető legyen, de hogy a gyerekkorból, a szüleinktől hozott mintáink, a korábbi kapcsolatainkból hozott mintáink, azok rögzülnek. És a mai napig dolgozunk ezen mi is, hogy ezeket kiszedjük magunkból, újraírjuk. Nekem ez az egyik legfontosabb mottóm a munkámban, hogy írd újra önmagad, én ebben tudok segíteni. Amennyire tudtam, én újraírtam önmagam. Ez egy nagyon nehéz folyamat volt, de az jelenlegi életem, az, aki én vagyok, az, hogy van egy ilyen fantasztikus társ mellettem, aki nem elnyomni próbál, és nem leuralni próbál, hanem támogat mindenben, és utat mutat nekem abban, hogy hogyan legyek még inkább önmagam, és még inkább önazonos ebben az életemben. Ez nekem egy nagyon erős visszajelzés arra, hogy bármilyen nehéz is volt, és bármennyire is mélyen voltam bizonyos
életszakaszaimban, vagy bizonyos helyzetekben rohadtul megérte szembenézni mindennel, mert hogy máshogy ez nem működik. Ez az önismereti út, ez kemény, de csak úgy működik, hogyha nagyon bátran és nagyon félelem nélkül odaállunk és belenézzünk abba, amit elénk sodor, vagy ahova betol minket az élet. Sok mindenre szeretnék reagálni itt, amit mondtál. Kezdem a végén, hogy azt gondolom, hogy félelem nélkül nehéz, de hogy tudomásul vesszük, hogy félünk, és ennek ellenére oda megyünk ahhoz a helyhez, sőt általában ez hozza a legnagyobb sikertörténeteket, amikor pont oda megyünk, amitől a legjobban félünk. Hát ha visszagondolsz arra, amikor mi elkezdtünk randizni, egyébként a nézők kedvére elmondom, hogy 10 hónapja vagyunk együtt, szóval ez egy elég friss kapcsolat. De sok plusz kört már megúsztunk ilyen értelemben, amit már korábban lefutottunk, vagy gyorsabban futottuk le. De az fontos, hogy emlékszel, hogy tavaly nyáron mind a ketten be voltunk feszülve, igen, mindenkinek az elkerülő kapcsolódási problémái előjöttek, és én például sikítva futottam volna a másik irányba. Előjött az összes régi rossz tapasztalatom, akár gyerekkorból, akár későbbi felnőtt párkapcsolatokból, és hihetetlenül szorongtam, és legszívesebben az egészet eldobtam volna magamtól, mint a forró krumplit, de akkor már erről mi tudtunk beszélni, és te nem vetted ezt személyes sértésnek, hanem oké, értem, ez nálad is jelen volt kicsit másképp, és akkor abban maradtunk, hogy jó, akkor tűzzük a bátorságot az zászlónkra szó szerint, és aztán majd lesz, ami lesz. És hát ilyen epizód azért több is volt, és mindig az derült ki, hogy csak ez a jó rész, tehát hogyha nem ez a jó rész, ez a jó megoldás, ha még néha iszonyúan félelmetes is, mert hogyha a régi minta szerint lezárok, vagy elmegyek, nem kell ahhoz fizikailag elmenni, mert itt visszakanyarodnék ahhoz, hogy ki mennyire fér hozzá az érzéseihez, és mit tud vele kezdeni. Mert nem az a baj, hogyha szorongunk, nem az a baj, ha félünk, az a baj, hogyha nem tudjunk ezzel mit kezdeni, vagy meg se tudjuk fogalmazni magunknak, hogy mit érzek. Ezt ügyfeleknél is tapasztalom, hogy megkérdezem, hogy vannak, és vagy elkezdenek mesélni arról, hogy mi történt velük, ugye, ami egyáltalán nem a kérdésre válaszol, vagy azt tudja mondani, hogy hát jól vagyok, vagy szarul vagyok, ami meg ezek nem érzések. Szóval ebbe óriási hiány van abban, hogy valaki egyáltalán a saját érzelmi állapotával tisztában legyen, és amíg nincs ezzel tisztában, addig tenni sem tud vele. Tehát nincsenek arra megküzdési képességei, vagy skilljei, hogy mikor szorongok, mit csináljak. Hogyha félek, akkor hogy tudjak ránézni, mitől félek igazából. Én ettől az illetőtől félek, a mély elköteleződéstől félek, mert az mindig csak fájdalom forrása volt, vagy csalódás forrása volt az életemben korábban. Tehát, hogyha ezeket rendet tudunk tenni, akkor már sokkal tudatosabban jelen tudunk lenni az adott pillanatban, és akkor nem reaktívan, nem düböl, vagy nem a múltból reagálunk egy adott helyzetre. Most ez így tök jól hangzik elmondva, de ez kurva nehéz, amikor ott vagyunk, helyzetben vagyunk, benyomták mondjuk az én kedvenc gombom, ugye az akármit csinálok, sosem vagyok elég. És ezen nagyon sokat dolgoztam, de vannak adott helyzetek, amikor ez ugyanúgy beránt, és akkor téged beránt, ha megoszthatom mondjuk mindennel egyedül vagyok hagyva, vagy engem nem hallanak meg, ezek a régi sémák, és akkor, ha mind kettőnket beránt az adott helyzet, akkor 2 5 éves gyerek kiabál egymással, meg az ajtócsapkodás, vagy a nem tudom, éppen mi kap akkor, de hogy azért ez nagyon komolyan korrigálható. Azt nem mondom, ezt nem tudom, hogy ezeket teljesen felül lehet írni. Ez nem tudom, ez majd kiderül. A cél reális kalibrálása nagyon fontos, hogy vagy de legalább jól menedzselhető szinten tudjuk tartani, ez óriási előrelépés. És igen, legyünk magunkkal elfogadóak és szeretetteljesek, van, amikor kapitális elbaszarintás a vége, és akkor is azt lehet mondani, hogy figyelj, na arra úgy nagyon sajnálom, de ez történt, és a saját szégyenünket is tudjuk a helyén kezelni, és ettől nem vagyunk az Antikrisztus, és nem vagyunk egy szörnyeteg, vagy nem vagyok,
hanem egy részem ott bekapcsolt, aki még mindig arra vágyik, hogy elfogadják és meghallják. És főleg, hogyha mondjuk jelen esetben te egy olyan partner vagy egy olyan partner van jelen, aki ezt tudja, hogy ez mit jelent, és ebben meg tudja támogatni a másikat, hogy figyelj, gyere ide, minden oké. Tudom, hogy nem vagy pszichopata, tudom, hogy nem vagy bántalmazó, csak most itt valami nagyon régi fájdalom bekapcsol, akkor ez nagyon megkönnyíti a kapcsolódást, és azt, hogy ezeken a kríziseken át lehet lovagolni, nagyon nagy sérülések, vagy nagyon destruktív viták nélkül, így is felzaklat ez minket nyilván, stb. Tehát ugyanolyan emberek vagyunk, mint bárki más, sőt, de hogy van remény, és ezt az első adásban fontosnak tartom elmondani, hogy van remény, hogy igen, nagyon sok szar történik. Nagyon sok szar történik velünk, történt tegnap is velünk, nem csak a vita, a veszekedés, azon kívül is. És az, hogy ennek ellenére a közepünkbe tudunk maradni, annak ellenére, hogy vannak olyan faktorok az életünkben, majd belemehetünk ebbe is később, most még ezt nem nyitnám ki, ezt a Pandora szelencéjét, de hogy ebben meg tudjuk egymást támogatni. Szóval itt nagyon fontos, hogy észnél tudjunk lenni, legrosszabb szó, mert nem észnél vagy itt, hanem nem tudom, szívnél vagy nem tudom, tehát igen. Észnél is, hogy tudom, hogy mibe vagyok, és bocs, még egy gyorsan lezárom ezt a részt, hogy ez a férfi munka kapcsán látom nagyon gyakran, de az azt gondolom nőkre is igaz, de a férfiakra különösképpen igaz, hogy milyen szinten nem tudnak a testükkel és a testi szinten megjelenő érzeteikkel, érzelmekkel mit kezdeni. Egyáltalán odalépni hozzá, ez nagyon félelmetes, mert ugye ez a rengeteg társadalmi programozás, ami egy férfi életében jelen van, gyerekkorból, a környezetből, baráti társaságok, stb. Ez szinte lehetetlenné teszi ezt. Ugye egy csomó stigma van azon, hogyha egy férfi vállalja az érzéseit, erről kommunikál. Most nem is mondanám el, mindenki ismeri ezeket, hogy mi vagy, hogyha érzékeny vagy, ha sérülékeny vagy, ha megmutatod a hasadat, hogyha segítséget kérsz, vagy beismered, hogy ezt nem tudom megoldani, nem tudom, hogy kell. Ez nagyon sok toxikus működés is mint amiatt nagyon veszélyes lehet egy férfi számára. De a jó ír, hogy ezen is lehet változtatni, és erre vannak helyek is, hogyha érdekel benneteket később, és akár írjátok is be kommentbe, hogy mi a férfi munka, miről szól ez. Nagyon nehéz elmondani, ez egy szomatikus testalapú munka, erről beszélni nagyon nehéz, úgyhogy valaki még nem tapasztalta meg. Ez olyan, mint a dugás, valaki olvashat erről 1000 könyvet, és nézhet 1000 filmet, ha még nem próbálta, nem fél tudni, hogy milyen, tehát ez jó. De igen, dugni jó, igen. De a férfi munka is. Az is, de... Egyébként ez sem mindenkinek jó. És nem jó csak férfi munka, mert ugye, bocsánat, hogy itt is közbevágok, de hogy a női munka is, tehát hogy én is dolgozom a testemmel, és ugye én azóta látok ebbe, vagy azóta kezdtem aktívan szomatikus munkába, amióta mi együtt vagyunk. Előtte nem tudtam, hogy én otthon magamnak, amiket csinálok, ez. De hogy például ez, hogy mennyi nőként mi is, mennyi szégyent, mennyi fájdalmat, mennyi megalázottságot tárolunk el a testünkben. És ugyanúgy, tehát te mindig férfi munkáról fogsz beszélni, én a női oldalról, vagy hát nagy rész nem mindig és soha, ugye ezt nem használjuk. De hogy én elsősorban akkor így mondom, hogy nőkkel dolgozom, és ugye nőkkel van tapasztalatom, és ott ugyanígy megvannak ezek a sarokpontok, hogy mindig mosolygunk, mindig kedvesek vagyunk, ugye a jó kislány maszkunk, amit belénk neveltek, az, hogy én nőként megtanultam a félelemmel, mint érzéssel olyan szinten együtt élni, hogy nem is tudatosítom, hogy az életem része. Az, hogy egyébként ez milyen hormonális, milyen idegrendszeri problémákat, fennakadásokat okozhat. Tehát, hogy ezekkel mi mind-mind foglalkozunk, és
és hogy nagyon fontos a mi munkánkban az, hogy egyrészt az, hogy aktívan dolgozunk magunkkal, tehát ez mind a kettőnknek egy nagyon fontos része az életünknek, vagy ez az életünk. Tehát igen, mi így éljük a mindennapjainkat is, és amit én nagyon kiemelnék, és erről nagyon-nagyon sokat fogunk beszélni, a felelősségvállalás, amit te is mondtál, és az egyéni felelősségvállalás, és egyáltalán az, hogy ez mit jelent. Mert saját magamról tudom, és friss tapasztalatom, tehát nekem ebben te vagy az egyik nagy tanítómesterem, akire csak így állok, és úristen, hogy lehet ilyet csinálni, hogy olyan bátran és olyan radikálisan tudsz felelősséget vállalni magadért, az érzéseidért, a tetteidért, ami számomra arról a helyről, ahonnan én jövök, megdöbbentő. Mert hogy mindig csak azon kapom magam, hogy megállok, hátrahőkölök, és így úristen, hogy wow, hogy egy férfi tud így is működni, és képes ilyen szinten ránézni önmagára, az érzéseire, a berántódására, és egyébként nem titok, és én ezt tök büszkén is vállalom, hogy jelen pillanatban a mi kapcsolatunk ott tart, hogy mondjuk amikor konfliktus van, akkor ott az első lépést azt mindig te teszed meg. Ó, köszönöm. Már érdemes volt ezt a podcastot elindítani. Ha csak ennyi, akkor már megérte. Nem, de tényleg, hogy és ez nekem is egy tök fontos jelzés magamra, hogy ilyenkor mindig rá tudok arra nézni, hogy az én védekező részeim még mindig mennyire zárnak ilyenkor, és próbálnak óvni, és próbálnak bent tartani abba, hogy csak az a biztonságos, hogyha egyedül vagyok, ha egyedül oldom meg, ha kizárok mindenkit. Én ilyenkor elmennék, el is megyek. De ebbe is egyébként miben maradtunk? Elmehetsz, csak mondd. Elmehetek, csak meddig mész el, igen. Hova mész? Megyek egy kört. Mert hogy nekem ez jelen pillanatban még ott tartok, hogy a korábbi tapasztalataim alapján így érzem magam biztonságban, hogyha tudok menni akár egy kört a ház körül, vagy egy 5 percet sétálok, hogy vissza tudjak találni középre. Mert ha nem tudok elmenni, akkor érzem. Tehát ugye, és itt nagyon fontos a testmunka, hogy megtanulni olyan tudatossá válni a testünk jelzéseire, hogy érzem, hogy szűkülök, az idegrendszerem, az izmaim, mindenem egyre jobban szűkül be, és tudom, hogy mindjárt annyira beszűkülök, hogy onnantól kontrollálhatatlanná válok, és ez az, amin mi azt hiszem sokat, tehát hogy dolgozunk, hogy ezekben a helyzetekben benne maradjunk ebben a tágulásban, vagy vissza tudjuk munkat tágítani, és akkor ehhez ismerjük már magunkat annyira, hogy mi az, ami szükséges. És ez nem jelenti, bocsánat, még csak annyi, hogy nem jelenti azt, mert neked például pont az egyik nyomógombot, hogy én elmegyek. Pont ezt akartam mondani, hogy én ilyenkor azt élem meg, hogy valami rosszat csináltam, nem vagyok szerethető, itt hagynak. Azért mondom, hogy 2 kisgyerek óbégatott egymásra, már bocsánat. És ez nagyon fontos, hogy ezt lássuk. És nem mondjuk egy 24-48 órával később van egy békülés, nevezzük ezt így, amire mindenki tudta rendezni, vagy rendeződtek, mert nem tudatosan rendeződtek az érzései valamennyire, ha egyáltalán, és aztán ez újra és újra elő fog fordulni, mert nem tudnak mondjuk a párok úgy beszélni erről, hogy ugye ott ne rántódjon be valaki. Ez nekünk is kihívás sokszor, meg hogy ugye az örök probléma, kinek van igaza. Tehát amikor egy ilyen helyről érkezünk egy tisztázó beszélgetésbe, hogy megpróbálom bebizonyítani neked, ezt annyiszor mondtam vitákban, hogy úgy érzem magam, mint egy bírósági tárgyaláson, hogy tényállásokat kell bizonyítani, és akkor hozzák a felek a különböző bizonyítékokat, de te ezt mondtad, aztán ezt mondtad, de én erre nem emlékszem, de te nem ezt mondtad, és ez sehol a világon nem vezet.
de először is nincs egy abszolút igazság abban a kapcsolatban, és ha nem az a cél, hogy itt béke legyen, vagy harmónia, vagy legalább egy konszenzus kialakuljon, hogy oké, figyelj, az én részem az az, hogy. És nekem az működik egyébként, hasznos tipp, hogy megnézem, lehet, hogy csak 5%-ban vagyok felelős ezért a kialakult konfliktusért. De akkor én azzal kezdem, hogy azért az 5%-ért vállalom a felelősséget. Nyilván csinálhatnám úgy, ahogy régen csináltam, hogy térdel beleszállok a másikba, hogy azért viselkedtem így, mert te ezt és ezt csináltad, mondtad. Ez nekem nagyon ismerős. És ez azt jelenti, hogy abban az illető, abban a helyzetben nem vállal felelősséget, átmegy áldozatszerepbe, és a másikra testálja az összes felelősséget ebben a helyzetben. Ha már radikális podcast, azt gondolom, hogy felnőtt ember így nem viselkedik. Tehát, hogy ha nincs meg bennünk a felelősségvállás képessége, akkor nem tudunk felnőtt módra működni. Ezt lehet, hogy szar hallani, de ettől ez még így van. Tehát ezt mi kell, ez önreflexió kell, és ez, amit nagyon jól esett egyébként, köszönöm, és ebben nagyon sok munka van. Ez olyan, mint egy edzés, bármilyen más, akár egy sportágban, vagy egy művész, hogyha sokat rajzol, vagy egy zenész gyakorol, ez ugyanígy működik, hogy leülök, oké, először is tudom, hogy nyugtassam meg a testem annyira, hogy mondjuk ne reszkető kézzel szívjak el egy doboz cigit a kertbe föl alá, járkálva, mint egy ketrecbe zárt tigris, hanem meg tudom magam nyugtatni, és azt mondani, hogy oké, hol volt ebben az én felelősségem, és ez nem alámenés a másiknak, pont így őrzöm meg a kontrollt, mert megmarad az a képességem, hogy uraljam a helyzetet. És megmarad az a képességem, hogy változtassak rajta, mert én áldozat vagyok, azért viselkedek így, mert az Adri ezt és ezt csinálja. Az azt jelenti, hogy ahányszor az Adri így fog viselkedni, akkor én be fogok rándolni, üvöltözök, nem tudom, földhöz vágok valamit, vagy mit tudom én, jut eszembe kell, hogy vegyél nekem egy új karkötőt, mert a tegnapi ez megsínlette a vitánkat, és nem szándékosan, és akkor így van hatalmam a helyzet fölött. Mert ha mindig ki vagyok szolgáltatva a körülményeimnek, akkor esélytelen vagyok arra, hogy változtassak rajta, onnan nincs tovább lépés. És aztán erről később majd beszélhetünk, hogy ez a lelki helyzet, ez nagyon jellemző a függőkre is. Egyébként a folyamatos áldozatszerepben lét. És amíg ez így van, addig ott is nagyon nehéz kilépni a helyzetből, de most ebbe az irányba még nem mennék el. Egyébként ne haragudj, egy kicsit átvéve a moderátori szerepet, az egy kicsit mesélj magadról, meg aztán majd ha alám kérdezel, akkor majd én is beszélek magamról, hogy azért hogy kerültél kapcsolatba, vagy nagyon röviden magadról, és aztán vagy amilyen röviden szeretnél, vagy hosszan, és hogy egyáltalán az önismereti munka jelentsen ez bármit is, mert már ez is kapcsolódik egy csomó negatív, meg pozitív konnotáció. Tehát hogy került az életedben, és hogy lett ebből aztán az, hogy a segítő hivatást választottad. Hol is kezdjem? Én eredetileg szakmámat tekintve újságíró vagyok, ugye? És nagyon sokáig is, tehát több mint 10 évig dolgoztam a szakmámban, amit nagyon szerettem. Igazából most jelenleg nem írok, de hogy ez fontos része például az önismereti munkámnak az írás. És aztán hát úgy hozta az élet, hogy 5 évvel ezelőtt én ugye a kisfiammal, aki akkor 2,5 év körüli volt, kiléptem a házasságomból, és lapot húztam. 19-re, mint mindig, nem nagyon volt igazából más választásom, mert hogy, és ezt még most is érzem is, tehát hogy ez nem működő, ez nem volt egy jól működő, finoman szóval házasság, ez egy toxikus kapcsolat volt, és előtte nagyjából 1 évvel, tehát olyan 2018 környékén járunk, akkor jutottam el arra a pontra, hogy ez így nem oké. Hogy ez így nagyon nem oké.
készítettem magamról akkor egy fotót, és az megdöbbentett. Tehát nem tudtam ki az, aki visszanézett rám, és egy olyan... Bocs, ezt a fotót majd megkérjük a jó, kollégáikat, hogy tegyék be, majd ezt érdemes megnézni. Igen. Egy olyan szürke kisegér, egy fénytelen, egy haldokló kislány nézett rám vissza, ami megdöbbentett. Tehát az volt az a pont, hogy Úristen, nem jó, ez nem jó, nem vagyok jó helyen, ez így nem oké. És akkor eldöntöttem, hogy akkor oké, fogalmam nincs, hogy mi lesz, de változtatni kell. És akkor én még úgy gondoltam, hogy megmentem a házasságomat. Tehát elindult ez a folyamat, elmentem párterápiára egyedül, de hogy akkor is azzal a hittel, hogy nem baj. Bocsánat, a párterápia egyedül menni, az egy sajátos igen. szakmai megoldás. Igen, de hogy nekem ez volt a mintám, én ezt hozom gyerekkoromtól kezdve, hogy majd én megoldok egyedül mindent, és majd én összetartok mindent. Ennek nyilván megvan az oka, hogy ez miért így alakult az én életemben. Majd erről is beszélünk, igen, de hogy annyira erős minta volt ez, hogy nekem például ez nem volt, nem tűnt fel, vagy ez nem gondolkodtam azon, hogy nem oké egyedül dolgozni egy házasságon, mert hát mindent egyedül oldok, meg egyedül vagyok mindig, egyedül csinálok mindent. És aztán végül ennek a házasságmentésnek egy énmentés lett a vége, és egyszer csak azon kaptam magam, hogy miután lefektettem a kisfiamat aludni, akkor minden este a fürdőkádban zokogok egyedül, és Paja Bea albumát hallgatom, a Hazatalálókat, az volt nekem a terapeutám abban az időben, és csak hallgatom a dalokat, a dalszövegeket, és zokogok, és jön fel mélyről a fájdalom, és adom ki. Akkor még nem tudtam, hogy mit csinálok, ma már tudom, hogy ez egyébként egy nagyon fontos része annak a munkának, amit mi végzünk, hogy kapcsolódom ezekhez a nagyon-nagyon nehéz, nagyon mélyen ülő érzésekhez, és egészen a méhemből szedem ki őket, és hagyom, hogy fájjon. Tehát nem hárítom, nem söpröm be a szőnyeg alá, hanem megélem azt hát és most túlzás nélkül, azt a pokoli fájdalmat, amit az jelent, hogy Úristen, egyedül vagyok, és hol vagyok, és mi történik, és el vagyok veszve, és nem baj. Akkor kisírom. És hát elkezdtem magam ebben az időszakban, abban az egy évben újjáépíteni, egészen onnantól kezdve, hogy nekem bele kellett néznem a tükörbe, és szembenézni magammal, és nem ment, tehát nem tudtam belenézni a saját szemembe, és minden nap odaálltam a tükör elé, és elmondtam magamnak, hogy szeretlek. És nem hittem el nyilván. Aztán idő után addig mondtam, addig néztem magam, hogy valami történt, és elkezdtem kapcsolódni magamhoz. Bocs, annyit hagyd tegyek bele, hogy egyébként az elképesztő, hogy most én szeretnék visszajelzést adni. Ezt a kifejezést is rehabilitáljuk, mert nekem korábban valaki azt mondta, hogy szeretnék visszajelzést adni, az a lebaszás szépen becsomagolt verziója volt, hogy nem is tudom, hogy szerencse, vagy áldás, vagy nem is tudom, minek nevezem, hogy ezeket ilyen intuitív módon megtaláltad. Mert azért sokunknak ez nem megy így, külső segítség nélkül. Igen, tehát hogy ezt fontos hozzátenni egyébként, hogy általában ehhez kell egy megtartó, támogató közeg, egy segítő, egy szakember, valamilyen segítőhivatású szakember. És például ez is egy folyamat volt, hogy én eljussak oda, hogy én ezt
ezt ne jó, hát ez azért mindenki képes, hanem hogy én ezért becsüljem meg magam is, és ezért szeressem magam, és ezért ezt köszönjem meg magamnak, hogy én erre képes voltam, hogy ilyen a személyiségem, hogy ilyen a lelkületem, hogy ilyen erőt hoztam magammal erre a földre, és ide is tényleg el kellett jutni, hogy ezt én el tudjam ismerni magamnak, és ne azt gondoljam, hogy jó, hát erre biztos mindenki képes. És mondjuk meglássam ebben azt, hogy épp ez az a képesség, amit azért kaptam, hogy aztán segítő hivatású emberként én tudjak segíteni más nőknek, hozzám hasonló helyzetbe került nőknek, férfiaknak, pároknak, és van egy olyan képességem, hogy már én már látom a másikban azt, amit ő nem lát magában, és oda próbálom meg eljuttatni, és valahogy ezt láttam magamban is, még hogyha ez nem is volt tudatos. De egy rövidre zárjam, mert erről aztán órákat tudnék beszélni. Nagyjából 1 év volt az időszak, amit én ezzel töltöttem, hogy akkor igazából érzelmileg kiszálljak a házasságomból, hogy feldolgozzam, vagy elgyászoljam, és feldolgozzam azt, hogy a házasságomnak vége. És akkor itt rengeteg hitrendszert kellett lepakolnom, mert hát én úgy mentem férjhez, hogy hát Isten színe előtt, és hát ez örökre szól, és ezt magamnak megbocsájtani, hogy én mégis úgy döntök, hogy ebből kilépek. És hogy ezt hogy fogok ezzel elszámolni. Egyáltalán el kell számolnom bárkinek is, és aztán ezekről majd később fogunk beszélgetni. De hogy életem legjobb döntésének bizonyult, új életet kezdeni a semmire, egy kisgyerekkel. Tényleg úgy jöttem, hogy fogalmam nem volt, hogy mi lesz holnap. Majd lesz valami. De magamat választom. A nyugalmat, a békét. Aztán, ez utána nem így alakult, de minden tanított. Tehát, hogy olyan helyekre áruhás tanítómestereinknek köszönhetően olyan helyekre tudunk eljutni, hogyha bátran belenézünk, és itt visszacsatolnék erre az áldozat szerepre, mindenféle fajta áldozathibáztatás nélkül merem mondani, mert hogy én is ebből jövök, hogy ez volt az egyik legnagyobb tanulságom talán abban az elmúlt 5 évben, hogy ha nem erről a helyről nézem a dolgokat, ha nem megyek össze kicsire, és kuporgok ott, és hagyom, hogy nagyon fájjon, és sajnálom magam, és sírok, és jaj, de hogy ez miért történik? Nem ez a kérdés, hogy miért történik velem, hanem hogy mit tehetek azért, hogy más legyen, vagy hogy ne történjen meg legközelebb. És ez az, amikor megfogod a hajad, és elkezded magad kihúzni ebből az egészből. Bocsánat, hogy megszakítalak, de ehhez csak annyit fűznék hozzá, hogy azt gondolom, hogy amikor én is elkezdtük járni, ebbe egyetértünk, meg sok más ember is nyilván, akivel erről beszéltünk, hogy azért igazán nagyokat lépni csak komoly kríziseknél lehet. Tehát ha nem tudunk oda menni, nem vállaljuk be, akkor marad a régi szar, és amíg az új jövő, a bizonytalan, de új jövő, más jövő, félelmetesebb, mint a meglévő tetszhalott állapot, addig nem fogunk tudni lépni. De aztán ezt hál' Isten, a jóisten, vagy az univerzum, vagy mi magunk ki tudja, tök mindegy, létrehozza ezeket a helyzeteket, hogy kénytelenek vagyunk lépni, hogy mit lépünk, ugye az nagyon sokban befolyásolja, hogy mi lesz a kimenetel, de hogy igen, ha nincs meg ez a fajta bátorság, akkor borzasztó nehéz. A másik egyébként, ami inspiráló, de nem biztos, hogy követendő az, hogy ezt egyedül csináltad. Tehát azért ez egy nagyon nehéz, ebbe is azt gondolom, hogy emögött is érdemes megnézni, hogy miért egyedül csináltad ezt, hogy ezzel most vezekeltél, vagy büntetted magad, vagy mit bizonyítottál. Ez is egy tök érdekes kérdés, de én visszaterelgetnék, hogy mikor merült föl benned az, hogy oké, hogy én ezzel átmentem, de hogy én ezzel másoknak is tudok segíteni. Hát igazából nem döntöttem így, hanem így alakult. Elkezdtek, tehát
ugye újságíró voltam, és volt egy Instagram oldalam, meg egy blogom, akkor még tök más néven futott, Mamiság néven írtam, és ott beszámoltam, tehát megosztottam részleteket az életemből, ugye az írás nekem nagyon sokat segített, és aztán elkezdtek megkeresni. És hát nem volt kérdés, hogy szeretném, tehát éreztem a belső igényt, hogy jó, de hogy azért ezt így nem csinálhatom tudás nélkül, tehát oké, hogy én magamat kihúztam, de hogy azért szeretném ezt egy keretbe rakni, és akkor gondolkodtam, hogy pszichológusnak tanuljak, vagy más irányba menjek, de nekem a coaching volt az egyébként, ami nagyon-nagyon sokat segített, és pont azért, hogy kellett dolgoznom, és a mai napig van terapeutám, dolgoztam a múltbéli dolgokkal, de hogy nekem akkor ott a coachingnak a szellemisége, keretrendszere volt az, ami segített abban, hogy na akkor egyik lépés a másik után, és ezért végeztem végül coachként, és azóta ugye számtalan dolgot tanultam, képzem magam, elvonulásokra járok, tehát mélyülök folyamatosan az önismeretben, és hát egyébként az ügyfeleimtől is rengeteget tanulok, de hogy a saját életem az elsődleges terep, és azt ugye te tudod az egyik legjobban, hogy folyamatosan küzdök azzal, hogy még mindig nem elég, amit tudok, de hogy most már azért kezdem elhinni, hogy de. Úgyhogy igyekszem ezt a sok tudást mindenféle új entitásokba belerakni, és akkor így dolgozni, nem csak kognitív szinten, meg lelki szinten oldani, hanem testi szinten is. És akkor itt viszont vissza is kérdeznék, vagy hát, hogy te is mesélj kicsit arról, hogy te hogy kerültél ide, mert én emiatt is elképesztően büszke vagyok rád. Köszönöm. Először is majd, amire utaltál, hogy ki mit csinál, azért erről majd mesélünk még a nézőknek, mert azért nem titkolt célunk és vágyunk, hogy segítsünk, és ez a podcast egy platform, ahol nyilván majd közzétesztük azt is, hogy milyen lehetőségek vannak arra, hogy akár a kettőnkkel, vagy külön-külön velünk dolgozzanak, vagy esetleg olyan helyeken gyógyuljanak, ahova mi is gyógyulni járunk. Igen. Tehát lehet, hogy nem segítőként vagyunk ott, hanem résztvevőként. Tehát ez fontos. A kérdésedre válaszoljak, én alapvetően teljesen más irányból jöttem. Az eredeti végzettségem az mezőgazdasági, soha nem dolgoztam benne, reklámiparba dolgoztam, a hanglemeziparba dolgoztam, menedzseltem zenekart, én mai zenélek, dobolok, és aztán saját vállalkozásom volt az ex-feleségemmel, onnan a fogadalom, hogy soha többet, amit most éppen felülírunk, mint annyi mindent, és aztán terveztem bútort. Nem is, igen. Nem is akármilyen bútorokat terveztem, majd szívesen mesélek egyszer az Altár Furniture története, és aztán azt hozzá kell tennem, hogy én körülbelül 16-7 éves koromtól folyamatosan ittam, és egyre többet ittam, és aztán nyilván az, hogy hol dolgoztam, ezek a környezetek nem segítettek abba, hogy ez a tolerálható keretek között maradjon. A lényeg, hogy én körülbelül 30 évig alkoholista voltam, jól funkcionáló alkoholista, aki aztán utána egy többet kábítószerezett is. És aztán körülbelül 5,5 évvel ezelőtt jött el az a pont, amikor ez tarthatatlanná vált. Már akkor én legalább 10 éve tudtam, hogy nagy gáz van, közben született 2 gyerekem. Azt gondolom, hogy nagyon sok más tényező mellett ez is része volt annak, hogy tönkrement a házasságom. És akkor ott elindult egy folyamat, egy szembenézés. Tehát amikor elkezdtem a felépülés útjára lépni, az egy tökéletes reset valakinek az életében, hogyha ezt jól csinálja. Tehát akkor mindenre rá kell nézni. Az összes érzés, szorongás, fájdalom, kapcsolódásra való képtelenség,
az a felszínre tör, mert nincs már ott az öngyógyító lehetőség, mechanizmus, ami a függés. És ez fontos ide tenni, ez nem csak az alkoholra vagy drogokra igaz, ez bármilyen függésre igaz. És majd erről biztos, hogy lesz legalább egy külön podcastunk, amikor a függőségekről fogunk beszélni, mert ebből van tapasztalat bőven, és akkor ott indult egy megnyílás. És ebben volt nagyon sok spiri munka is, ami csak nagyon röviden, erről is szívesen mesélek majd később. Én az észak-amerikai lakota indiánoknak a spirituális tradícióját követem, mert követhetném jobban is, és ott is voltak olyan élményeim, amik meggyőztek arról, hogy lépnem kell, és aztán én közben elváltam, egyébként a felépülés útjára már utána, tehát a vállásom utána az, hogy letettem az alkoholt meg a drogokat, azt tett alkalmassá arra, hogy egyáltalán ránézek magamra, aztán még behúztam magamnak 2 brutális kapcsolatot, amikért nagyon hálás vagyok ma már, mert azok teljesen lebontották a régi struktúrámat, és akkor ott volt, hogy ránéztem, hogy mi az Isten van velem mi van, nem a másikkal, én mit csinálok, hogy reagálok. Igen, hogy miért teszem magam ilyen helyzetekbe folyamatosan, ahol nem tudok férfiként jelen lenni, ahol elviselem azt, hogy mások átgázolnak a határaimon, hogy bántalmaznak, utána én is bántalmazok. Tehát, hogy ez volt azt hiszem az, ami igazán kibillentett egy ilyen nagyon-nagyon rövid drámai kapcsolat, és aztán akkor azt mondta, hogy bármire hajlandó vagyok, hogy erre ránézzek, és hogy férfiként legyek jelen a világban. Így találkoztam egy amerikai férfi szervezettel, nem titok, a Sacred Sons-a, ahol aztán ez a szomatikus munka, meg ez a támogató férfi közeg, ez a testvériség, a farkasfalka, nem magányos farkasok vagyunk, hanem ott vagyunk egymástak, és támogatjuk egymást. Ott segített még mélyebbre menni. És aztán ott találkoztam Vint Gábor barátommal, vicces, hogy ez 2000 kilométert kellett utazzak a világba, hogy egy tőlem 5 sarokra lévő férfivel találkozzam, és aztán közösen a Gábor akkor már dolgozott ezekkel az alapokkal, és ezt most már együtt is csináljuk, és aztán majd az ezzel kapcsolatos terveinkről is szívesen mesélek majd később. Tehát itt merült fel az egyébként, hogy egyáltalán beleálljak abba, hogy 51 évesen hol vagyok, és hogy én egy eldernek számítok, bármilyen viccesen is hangzik, és hogy ma is nehezen állok bele ebbe a pozícióba, de hogy olyasmiken mentem keresztül, amiken nagyon, nagyon kevés férfi, és főleg amikor fiatalabbak között vagyok, ez hatványozottan igaz. És innen jött aztán a gondolat, hogy akkor egy struktúráltabb formában segíteni mindazoknak, akik a felépülés választják, akik hajlandóak ránézni a függőségeikre, illetve a férfi munka, és aztán a coaching az nekem is bejött. Egyébként egyszerűen azért, mert az volt az a modalitás, amihez van kapacitásom és türelmem és időm elvégezni, és aminek valóban gyakorlati haszna is van, tehát papírérén már nem ülök végig 10 fél évet valahol, nem is ez az utam, azt gondolom. És hát itt vagyunk ma, hogy egyre jobban próbálom beengedni, hogy igen, én egy segítő vagyok, méghozzá nem is rossz segítő, és ezt kapom vissza az ügyfeleimtől, a környezetemtől, mert azért nem csak ügyfeleknek segítek, hanem ez az én változásom az egész családomban elindított egy változást. És ez nagyon fontos itt elmondani, hogy az, amiben beleállsz, azt nem csak magunkért tesszük. Ez hat a gyerekeinkre, hat a rokonainkra, hat a barátainkra, így szépen, igen, ez egy ilyen gyűrűző, pillangó effektus, és ebben nagyon sok felelősségünk is rejlik. Hát, hogy magunkért felelősséget vállalunk, és felelősséget vállalunk a környezetünkért is. Nyilván meghúzva határainkat nem tudjuk egyedül megváltoztatni a világot, de ha már a saját portánkon, a legjobb tudásunk szerint, nem tökéletesen, de a legjobb tudásunk szerint igyekszünk rendet tartani, akkor már nagyon sokat tettünk mindenkiért, mert ez gyűrűzik tovább. Yeah. És hogy ilyen értelemben, ahogy megszakítjuk ezeket a régi köröket, ciklusokat, ezeket a régi mintákat, mind a ketten ilyen mintatörők vagyunk igazából, nagyon sok régi generációs, toxikus mintát írunk felül, ami közel nem csak rólunk szól és magunkról,
hanem sok-sok-sok-sok korábbi ősanyánk, ősapánktól származó problémát, elakadást írunk felül. Igen. És ez egy nagyszerű feladat, és ez nagyon felemelő, és ez egy áldás is, de hogy ez kurva nehéz, és azért tudatosan élni, az egy nagy kihívás, és szoktunk mi is ezzel röhögni, hogy nem tudunk ma csak egy sima pár lenni. Igen. Csak simán veszegedjünk, vagy nem tudom. Szóval, hogy igen, és hogy néha visszavágyunk, és ezt remélem nem hangzik arrogánsan, a tudatlan létbe, amikor nem tudtuk, hogy mi van, csak úgy el voltunk. De sajnos nehéz úgy csinálni, hogy de nem tudnám, amit már ma tudok, és nyilván ez nem egy igazi igény, de azért még annyit így a vége felé elmondanék mindenképpen, hogy például ahogy nem csak a párkapcsolatom változott meg veled, de a gyerekeimmel való viszonyom is egy egészen más szintre lépett például. Vagy a testvéreimmel. Ez hozott nehéz, és hozott könnyebb időszakokat is. Tehát amikor leteszem a határaimat, akkor ez másból lehet, hogy ellenállást vált ki, és ott konfliktus van, és lehet, hogy nem beszélünk sokáig, de ha beszélünk, akkor már másképp fogunk beszélni. Vagy hogy tudjuk egymást támogatni, amikor már tudjuk, amit tudunk. Szóval ez egy nagyon szép élet, és mindenkit arra bíztatnék, hogy vegyen egy nagy levegőt, és lépjen erre az útra, de nem feltétlenül úgy, mint Adri. Szóval, hogy ezt azért egyedül, és én is nagyon sok mindent egyedül csináltam, és nem biztos, hogy ma már egyedül csinálnám. Én sem. Tök jó, hogy ez így ment, de azért ez még egy plusz nehezítés volt a pályán, viszont van ebből egy olyan helyzeti előny, hogy tudunk másoknak segíteni, és ugye nemrég ment ez a videó körbe a neten, amikor a kis pingvinek ott totyorognak a jéghegy szélén, és aztán az egyik csak leúrik, és aztán utána megy a többi, és pont múltkor mondtam az előbb említett Gábor barátomnak, hogy néha kurvára unom, hogy mindig én vagyok az első pingvin, akinek le kell ugrania, de valahogy ez óriási lehetőség is, és ezért nagyon hálás vagyok, hogy ehhez én kaptam elég erőt, és kitartás, és rezilienciát, hogy ki tudtam mondani, hogy ezt be tudom vállalni. És nagyon hálás vagyok. Ennek az egyik gyümölcs, hogy ma itt tudunk ülni. Úgyhogy nagyon nagy izgalommal várom a következő adásokat. Nem is tudom, hogy elmondjuk el, hogy mi lesz a következő 2 adás címe. Hát fogunk foglalkozni a narcisztikus kapcsolatokkal, és a szerelemmel. Így van. Szerelem mítoszával, a valóságával. Így van. Azt hozzátenném, hogy a narcisztikus kapcsolatok, ez most egy nagyon divatos és kicsit lerágott csont is, divatos téma és lerágott csont, egy nagyon specifikus és olyan témát fogunk cincálni, amiben mind a ketten szintén érintettek vagyunk, mert azt gondoljuk, hogy így hiteles, az a náci kapcsolatokból való menekülés, szökés témáját fogja boncolgatni, ami... Tudatos tervezés. Igen, egy kicsit pszichohorror, kicsit kalandfilm, és azt gondolom, hogy ez, aki nem érintett, annak is izgalmas, aki meg érintett, ott pedig kap egy olyan lökést, olyan inspirációt, ami segíthet neki, igen, elrugaszkodni. Mit mondtál, hogy nehéz téma. Nehéz téma, de mint radikális podcast, mi ezeket bevállaljuk, úgyhogy nem vagyunk tévedhetetlenek, de tapasztaltak. Így van. Igen. Jó, hát én nagyon élveztem. Köszönöm, hogy együtt vagyunk ebben, és köszönjük nektek is, hogy velünk voltatok, reméljük, hogy élveztétek, reméljük, hogy már most kaptatok ebből valamit, ami egy gondolatébresztő, magatokkal tudtok vinni, úgyhogy tartsatok velünk legközelebb is, iratkozzatok fel a fogalmam nincs ahol leszünk. YouTube-on, ezt se gondoltam, hogy ezt a mondatot kimondom. Igen, iratkozzatok fel a YouTube csatornákra. És egyre jobbak leszünk mi is. Ezt meg tudjuk ígérni, hogy a fejlődés zászlaja alatt bátran vetjük bele magunkat a podcasterkedésbe. Így van, hajrá! Úgyhogy ez volt a vadházas, puskázok, még látszik, a vadházasság, a radikális kapcsolatokért készített podcast. Köszönjük a figyelmeteket, sziasztok! Köszönjük, hogy itt voltatok. Sziasztok!